a parkolót megcsinálták, játszóteret megcsinálták, de vannak elég gondok. A játszóteret nem követett. Jó lenne megelőzni még mielőtt elősön a gyereket. Én is azt mondtam, hogy Nagyon megnőttek a fák, azokat meg kéne nyírni, mert az északos részén mi nem kapunk napfényt egyáltalán délután a fák. köszönjük szépen Sándor bácsinak az észrevételeket. Erőt egészséget. Viszontlátásra egészséget sok szeretettel. Viszontlátásra tudjuk jönni is. Nagyon szeretik a gyerekek, én azt észleltem. Iskolából átjönnek. Az autók csak felállnak a járnak. Igen, de hogyha az út közepén megyek, akkor rám dől le. Ott az a zóna, de mi ott az lehet Hát románul illene megtanulni, és illene a történelmet szép román nyelven előadni, oly módon, hogy ne legyen replikara. Amiket most kiraktak a kutya szemétláda, én megnéztem, én nem nagyon láttam egyikbe sem nagyon. Milyen problémák vannak a csikonában? Az 5 legfontosabb, az lefelett az egyre. Nekem az szigszigál. Tehát azt át kéne költöztetni, Hát az nagyon jó lenne. Szigszigál költöztetés. Az nagyon jó lenne. A szociális otthon. A játszóterekkel van baj, az is tele van. Nem tartják rendbe őket? Nem tartják rendbe, igen, és kutyák, sok kutya. Kóbor kutya, a Csiki negyedben, igen, ez egy Legalább nagy 90 gond. a több ház kutya. Nem lehet levinni a szemetet sem. Így nagyjából ennyi. Tehát a gyerekeket nem nagyon lehet kivinni a játszótérre, mert nem nagyon van abban mennyi. Igen, csak felügyelet.